folyóba. Tele van a folyó, tele van, és tovább veszi. Csak kicsit ülnek és beleborítsa a folyóba, és odaértek a folyóhoz, hogy meg tudják nézni. Nézni, hogy vagyunk. Uszi, viszlát, szálljatok ide! Repülünk! Mindannyian elfértek. Itt vannak és fölrepülés! Leszállni át a gaz, rendünk a folyórét. Tisztán, már lefelé, már tisztán le. A folyó, kirepülni a folyóból. Már elfáradt.